Na végre! Na tisztelet! Nagy de kedves, csak hogy köszönöm, vigyázzak igen. A test visszajönne. Na gyere, mutatom neked, hogy mi lesz a kecód. Szatmári András világbajnok kardozó csatlakozott hozzám, hogy egy teljes napot együtt töltsünk ebben a menő lakóautóban összezárva. Szerintem itt még ő sem gondolta, milyen rövid, de tartalmas utazás vár rá. Na indulunk! Voltál olyan lakóautóban? Nem, de nagy vágyam volt egyébként, mindig is ki akartam próbálni, tehát ez egy jó feeling szerintem, hogy ott mész egy ilyen lakóautóval, és akkor akár megállsz a hegydomb szélén bárhol, és akkor ott reggel kávézgatsz egy kicsit, nagyon várom már a mai nap történéseit. Hát ugye itt is azért keményen fel van szerelve a mi kis VPT karavánunk. Azt tudjuk, hogy az első útunk az Tatára vezet, Aha. nem kell megijedni, tehát köze nem lesz az edzőtáborhoz. Annak örülök, mert elég sokat jártam ezen az úton. Tatára elmegyünk a tatai tanösvényre, fényes tanösvényre, kicsit körbenézünk. Aztán este meg lesátrazunk, és nekivágunk egy jó vacsorát csinálni. Szuper! A közös utazásunkra először egy laza, teljesen általános kérdésekből álló beszélgetéssel melegítettünk, ami azért valljuk be meglepő válaszokat hozott, leginkább Szatyi részéről. Melyik volt életed legmegalázóbb pillanata? Ez egy jó sztori. Na figyelj! Elmentünk egyet szombat este bulizni, vagy péntek este. Romkertbe vettük az irányt, milyen jó lesz az este, és óriási sor volt, mint minden egyes alkalommal a Romkert előtt. És találtunk egy ablakot, gondoltuk, hogy az a WC-be fog vezetni, és az milyen jó, mert akkor, ha ott bemászunk, akkor már kikerüljük az egész sort, és már bent is vagyunk a Romkertben. És majd kiderült, hogy az nem a Romkertnek az ablaka volt, hanem a Rudas fürdőjé. Ugye az egymás mellett van a két épület, és akkor jöttek a belső munkások, és mondták, hogy mit megrongáltunk mindent, és hívták a rendőrséget, bevittek a rendőrségre, és szépen elzártak minket a barátommal együtt, majd reggel ugye a szüleimet hívták, és akkor a szüleimnek magyarázkodnom kellett, hogy én miért töltöttem az éjszakát gyakorlatilag a rendőrőrsön, a fogdába, egy ráccsal elzárva, igen, és azért ez egy nagyon megalázó dolog volt. Ki tud a legjobban megnevettetni? Szerintem a feleségem. Neki nagyon jó vicceket szokott, szóvicceket mondani, amit ő rettenetesen jókat szokott nevetni. És akkor ilyen perceken keresztül nevet, és nyilván én egyébként a viccen is magán nevetek, de utána már azon nevetek, ahogy ő nevet. Mit mondott arra, hogy most elrabollak téged 2 napra, vagy másfél Ennek napra? mondjuk nem örült, de ezt egy jó viccel tudtam elmismásolni, de egyébként persze mondta, hogy menjek nyugodtan, és ő addig egy barátnőt áthívta, úgyhogy ő sem lesz egyedül. Ha egy hétre szakmát válthatnál, mi lenne az? Nagyon jó. Ezek jó kérdések. Egyébként én nagyon szívesen lennék állatorvos. Szeretem az állatokat, vagy gyógyszerész. Ez a kettő. Mind a kettőben látom a pénzt, tehát hogy az, hogy jól lehet keresni vele. Egy szóval jellemez magad. Lehet 2, én adok engedményt. Aha. Vagy egy bővített mondat is akár. Jó szívű, Nagyon jó. és magabiztos. Én mondjuk nem adok neked engedményt, egy szóval kéne Jellemeznem magamat? Én mindig azt mondom magamra, hogy nekem nagyon hullámvastos az egész pályafutásom és életem, és tehát azzal tudnám jellemezni. A hullámvast az egy, ha nem is biztos, hogy jó jelző, de valóban jellemzi inkább azt mondom az én életemet és pályafutásomat egyaránt. Első útunk tehát a festői fényes tanösvényre vezetett, ahol beszélgettünk eljegyzésről, családalapításról és többek között arról is, hogyan ismerkedett meg kedves feleségével, Fannival. Mi egy disznóvágáson ismerkedtünk meg egyébként. Gondold el azt, hogy egy disznóvágáson nem izében még észre, nem tudom, nyakkendő. De mégis, hogy mentem reggel, egy melegítőbe, mit tudom én, gyakorlatilag egy tyúkszaros bakancsba. Vágtuk ott a disznót, nem tudom, leszúrtuk, stb. Vágtuk a húst, minden. És akkor a Fanni anyukája is ott volt, itt már ismertem korábbról, korábbi disznóvágáson mindig segített, itt ismertem, és akkor mondta, hogy hát majd a lányom így meg jön, meg itt most boxedzésen volt. Gombócoztam a káposztát, és akkor egyszer csak bejön valaki az ajtón. És akkor néztem, Hoppá! Ki ez a menyecske? Ki ez a lány? És elkezdett egy olyan humoros, közben mélyebb, tehát eljutottak az elején egy ilyen ismerkedésből egy ilyen mélyebb beszélgetés. Ő is bekérdezett egy idő után, aztán akkor én is bekérdeztem, és akkor egy nagyon jó szimpátia alakult ki kettőnk között, és akkor ahogy elindultam haza, én másnap már akkor ugye írtam neki, stb. És akkor innentől kezdődött Letámadtad szépen is mi akkor. beszélgetésünk is. Rövid látogatásunk után elindultunk utolsó megállónk felé.
Bár Andrisnak megígértem, hogy messziről elkerüljük az edzőtáborhoz vezető utat, de sajnos ezt a magas labdát nem tudtam nem lecsapni. A Balji út. A Balji út. Parancsolj. Kívülről, de nem kell bemenni. Igen. Volt már ilyen az életedben? Nem. 3 szóval kéne leírnod az edzőtábort. Ez biztos, hogy az egyik legyen a szenvedés, a másik a siker, a harmadik a fejlődés. Tudod, mit számoltam ki? Egyébként én készültem neked. Igen? Na. 2009-ben voltál először kadett válogatott. 17 évről beszélünk. Éves szinten legalább 1 hónapot töltöttél itt. Ez ugye 17x4, akkor az jól számolom, az 68, tehát Igen. akkor az 68 hétről beszélünk, az Igen. másfél év. Az életedből másfél évet azt itt töltöttél. Hát ez jól hangzik, ezt köszönöm, hogy kiszámoltad. Ez azért egy ijesztő szám volt, de aztán ki tudja, hogy még mennyit fogunk itt tölteni. De menjünk tovább, mert most már kicsit kezd lefagyni a kezem, vagy nem lábam, vagy már nem tudom. Igen. Az ord időjárás ellenére hatékonyan leékeltük a karavánt, majd Szatyival előcsaptuk a grillsütőt, és egy igazán nyárias hangulatú sütögetés kerekedett belőle. Azt már nem gondoltam volna, hogy az esti beszélgetés ennyire tartalmas és őszinte lesz. Na jó étvágyat! Azon gondolkodtam itt a nagy sütögetés közben, mondtad, hogy említetted még napközben a hullámos utat. Az nagyon Igen. megcsapta a fülemet, és egyébként hogy az életedet, ugye, hogyha egy filmcímmel, vagy csak egy szóval írnád le. Szóval, hogy jellemeznünk kell, igen. Mi van veled mondjuk 2019 óta? Kezdődött egy térd műtéttel, azzal kezdtük, hogy egy műtétet belevágtunk, 5 orvosnál voltam. Közben persze történt egy magánéleti válság is, akkor nekem volt egy mennyasszonyom, akivel aztán szétmentünk, és szétváltak az útjaink, az pont ott gyakorlatilag a műtét után nem sokkal történt. Nyilván az megütött, tehát szerintem egy hosszú kapcsolat volt, bezártak minket, otthon edzettünk, aztán a sportolókat visszaengedték a teremben, de nem volt verseny, mindent eltöröltek. Úgyhogy volt egy műtét, volt gyakorlatilag egy vállás, és jött a Covid. Visszatérve még a délutáni beszélgetésünkhez, hogy a pénzhez visszatérve, tehát ahogy itt is mindenért megküzdöttem egyes dolgért, minden egyes pénzért, és azt érzem, hogy megküzdöttem minden egyes lépésért. Nem ment, akkor nem fizettek érte. Ha meg lett siker, akkor fizettek érte. Tehát a vívás az nagyjából az így működik, kicsit lesarkítva, hogy ha jó vagy benne, fizetnek, ha nem vagy jó, akkor viszont nem fizetnek semmit se. Tehát, hogy akkor mehetsz más csinálni. És hol van Szatmári András a csúcson? Amikor világbajnok voltam, vagy az abban a 3 szezonban, akkor én azt gondolom, hogy a magyar vívásnak voltam az egyik legjobbja. Tehát, hogy csak a VB-ket nézem, akkor a legeredményesebb, ha az egyéni csapatot is hozzáveszem, 17, 18 és 19-es világbajnokságon én voltam a legeredményesebb tagja a magyar válogatottnak. Van melletted azért egy Áron. 3-szoros egyéni olimpiai bajnokként ott van, egy csapatban neveztek. Mennyire lehet ezt elfogadni, vagy megélni, hogy azért van, aki meg ott van és 3 olimpiát nyer? Nehéz. Tehát, hogy azt mondom, hogy gyakorlatilag egy árnyékban élsz. Tehát, hogy hiába vannak eredményeid, ő lesz mindig a 3-szoros olimpiai bajnok, ő lesz, akinek a szavára jobban adnak, ő lesz, akinek, és ez most nem rosszból mondva, tehát ezek tények. Ez így van, és tehát nem degradálva, vagy rosszból mondva, de ő lesz az, aki, ha mond valamit, arra jobban figyelnek, te ott bármit mondsz, az gyakorlatilag nem igazán érdekli az embereket. Én emlékszem pontosan, hogy Tokióban például, amikor igazából én is esélyes voltam arra, hogy benne legyek a top 8-ban, ott egymással vívtunk volna, zavart az, hogy ő arannyal tért ugye haza. Én már ott voltam a szállással, egy szobában voltunk, neki az éjjelszekrén ott volt az arany, nekem nem volt ott. Egy olimpián, amire tudtam, hogy majd 4 év múlva lesz legközebb lehetőségem arra, hogy bármilyen érmet nyerjen az ember. Ezek olyan dolgok, amit fel kell dolgozni, és el kell ismerni, hogy most ő volt aznap a jobb, de nehéz, mert folyamatos árnyékban vagyok. Tehát, hogy ez van egy Szilágyi Áron a tetején, és akkor vannak a többiek alatta, és így én így nőttem föl, vagy így vagyok, hogy igazából ez a rivalizálás, ami egy egészséges rivalizálás egymás között, ez akkor kezdődött ugye el, amikor én elkezdtem mondjuk akár megverni őt versenyen. Vele való szemben
harcok és viták, páston kívül akár, tehát hogy Vannak? Egyébként? voltak nézeteltéréseink, ezt is el kellett fogadni. Tehát, hogy visszatérve az, hogy milyen volt az olimpiára való felkészülés, meg ilyenek. Hát nekem nem volt egyszerű. Tehát ilyen szempontból sem, mert nem könnyítették meg a dolgomat. Most ez így alakult, elfogadtam, így volt, most már másképp csinálnám. Tehát most már azt mondom, hogy sokkal jobban kiállnék magamért, ami nyilván az is egy tanulási folyamat volt, hogy de sokkal jobban kiállnék magamért, aztán majd elmondják a véleményt rólam, hogy akkor én ilyen vagyok, meg olyan vagyok, oké. Most ez már nem tud érdekelni, tehát hogy ez egy ilyen dolog, az emberedbe szerintem beletanul, van akinek hosszabb, van akinek rövidebb ideig, nekem egy picit hosszabb ideig tartott ez. Bevallom őszintén, egy sokkal könnyedebb beszélgetésre számítottam, de ez azt is mutatja, hogy Andris hogyan küzdötte le azt a rögös utat, ami mögötte van. Mindezek után lassan-lassan nyugovóra is tértünk, hogy kipihenjük a nap fáradalmait. Téged nem láttalak annyira még így megtörni olyan szinten, hogy mondjuk sírva fakadtál mondjuk a páston, és nem az örömtől, tehát az oké, azt tegyük egy picit félre, hogy volt esetleg ilyen mélypont? Képzeld el, nekem régen egyébként rengeteget sírtam a sisak alatt. Sisak alatt, amikor még pici voltam, tehát amikor egészen kicsi voltam, és elkezdett vezetni az ellenfél, de ilyen 3-0 vagy 4-0, és már elkezdtem bőgni. És felnőttként már nem, tehát inkább hazamegyek, és akkor ott egymagamban, a családnak, vagy a feleségemmel, ahol csak azok látnak, akik igazán fontosak. Megfordult a fejedben, hogy magát a vívást valaha is abba hagyod? Igen, ez kétszer fordult meg. Egyszer, amikor a viszonylag sikeres gyerek újonc serdülő éveim után nem sikerült kadett válogatottnak lennem, illetve az, hogy nem sikerült Rióba kijutnom, az szintén egy komolyabb mélypont volt az életemben, és akkor ott elgondolkoztam, ott 23 éves voltam, meg kikiáltottak óriási tehetségnek, és akkor én leszek a következő Szilágyi Áron, és a többi, és ekkor a terheket raktak, így pakoltak rám. És nem jutottam ki az olimpiára, az egy nagy kudarc volt szintén, és akkor azért elgondolkoztam, hogy 23 évesen most lehet, hogy inkább el kellene végeznem egy egyetemet, és elkezdenem dolgozni rendesen. Sok mindent kiveséztünk az elmúlt pár órában. Milyen útravalót adnál másoknak, és magadat hogyan látod most mondjuk a jövőben? Mik a következő célok? Azért Európa-bajnokként, világbajnokként, olimpikon, ugye olimpiai érmesként adódik a kérdés, hogy mi van tovább? Hát ugye nekem egy darab cím hiányzik igazából a repertoáromból, az olimpiai bajnoki cím, amiért nyilván szeretnék, és bízom benne, hogy Los Angelesben ott tudok lenni a csapattal, és fölérhetünk a csúcsra, tehát hogy nyilván ez a célom. Amit útravalóra adnék igazából bárkinek az, hogy ha éppen nem sikeres kudarcéri, ne adja föl. Tehát sose adja föl. Bárki bármit mond, hogyha azt tudja, hogy azt szeretné csinálni, akkor sose adja föl. És nyilván az a másik, hogy ameddig jól esik. Tehát, hogy erőltetni, a határokig eltolni, az egy jó dolog, de azért ameddig jól esik, addig csinálja az ember. Na jól van. Köszönöm az idődet. Nagyon jól éreztem magamat, és úgyhogy bízom benne, hogyha esetleg elmegyünk egy hosszabb útra, akkor picit nyilván az idő is kegyesebb lesz hozzánk, egy pár fokkal melegebb lesz. Egy pár fok jó lenne. De az élmény szerintem az hasonlóan jó lesz. Hát igen. Akkor pakoljunk, aztán akkor még otthon, még azért kidoblak otthon.